Vendégek, kedves szülők! Az időjárásra való tekintettel úgy döntöttünk, hogy itt bent tartjuk meg az ünnepségünket. Elég bizonytalan volt az idő, és inkább úgy gondoltuk, hogy nehogy elázzanak, megfázzanak a gyermekek. Kedves szülők, meghívott vendégek, kedves ballagó nagycsoportos gyereket! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit 2012 évi óvodai ballagási ünnepségünkön. A mai napra, a kedvezőtlen időjárás ellenére is ünneplőbe öltöztettük az óvoda épületét. Ez alkalomból virágokkal, gyermekmunkákkal, rajzaitokkal díszítettük fel. De mégsem ragyog minden úgy, ahogy az ünnephez illenik. Az ünnepbe ugyanis ilyenkor mindig egy kis szomorúság is keveredik. A búcsúzás pillanata mindannyiunkban vegyes érzelmeket teremt. Végre megszabadulhattok néhány kötöttségtől, így a mindennapi délutáni csendes pihenőtől, amit az utóbbi időben már nagyon nem szerettetek. De azért ide köt benneteket számtalan emlék, a csintevések, a barátok. Ezeket a gondtalan gyermekéveket nem lehet kitörölni. Valamilyen nyomot hagy mindenkiben, még bennünk, felnőttekben is. Nem fogunk, nem is akarunk elfelejteni benneteket. Az itt eltöltött évek összekötnek bennünket. Annyi minden történt az elmúlt három, kinek négy év alatt. Jó felidézni az első napokat, heteket. Amikor szipokba jöttetek az óvodába, félénken engedtétek el édesanyátok kezét, szorongatva az otthonról hozott kispárnát, plusz állatkát. Aztán egyre magabiztosabbak lettetek, és mára otthonosan mozogtok az óvodában, segítitek, bátorítjátok a tőletek kisebbeket. Az óvodában eltöltött évek alatt sok-sok ismeretre, tudásra tehettetek szert. A játék, a foglalkozások, a számtalan nektek szervezett program mindazt szolgálták, hogy minél felkészültebben kezdhessétek el iskolás életeteket. Eljött az ideje a hálának, a köszönetnek. Nevetekben az egész családi közösségnek köszönöm a segítséget, amit az óvodai évek alatt kifejtettek, és kívánom, hogy az önök büszkeségei, a mi óvodásaink megállják helyüket iskolai tanulmányaik során. Kedves kollégáim! Nehéz, de örömteli feladat volt az itt álló ballagó gyerekeket idáig eljuttatni. Köszönöm a tartalmas, türelmes, következetes munkát, köszönöm mindazt a törődést, szeretetet, aggódást, amit az óvodai évek alatt kaptak ezek az óvodások.
A szívünkhöz nőtt gyerekeket útra bocsátva, nem tehetünk mást, mint folytatjuk a munkát, és újra erőt merítünk tapasztalatainkból. Amíg a tanév végével a nagycsoportos gyermekeket elindítjuk az élet felelősségteljesebb útján, egy másik úton, kedves kolléganőket, Kap Andrásné Margitovó nénit, a nyugdíjasok útján indítjuk tovább, ő ott halad tovább. Majdnem 40 évi óvodapedagógusi munka után reméljük az ő élete egy kicsit gondtalanabb lesz, s felhőtlenül élvezi majd a jól megérdemelt pihenést. Ezúton is kívánjuk, hogy e hosszú és sikeres óvónéi pálya után egészségben, örömben töltse életét, még hosszú évekig szerettei, barátai körében. Kedves szülők! Önök tudják, hogy a mai napig mennyi mindent tettek az itt álló gyermekekért. Kérem, álljanak meg a mindennapi munka rohanásában, és gondoljanak vissza az utóbbi évekre, azokra az áldozatokra, amiket vállaltak értük. De ne feledjék, még nagyon sokszor támogatásra szorulnak az élet nehézségeinek leküzdésében, ehhez kívánok sok erőt és egészséget mindnyájuknak. Engedjék meg, hogy néhány szóban megköszönjem az óvodával együttműködő intézmények, az általános iskola, a gyermekjóléti szolgálat, a Rozsály községért helyi jóléti alapítvány, a fenntartó önkormányzat munkáját, támogatásukat abban, hogy az önök gyermekei, a mi óvodásaink minél színesebb, élményekben gazdag óvodás éveket tölthettek el óvodánkban. Most pedig átadom a szót a gyerekeknek. Kívánom, érezzék nagyon jól magukat a mai délutánon. Kérem, hogy tiszteljenek meg bennünket, gyermekeiket azzal, hogy türelemmel hallgatják meg műsorukat, akik nagyon sokat tanultak, fáradoztak azért, hogy önöknek örömet szerezhessenek. Köszönöm, hogy meghallgattak. Mondta maga kicsi szívem, mikor körülnézek, mennyi néni bácsit látok, mennyi sok vendéget. Köszönjük, hogy eljöttetek, szeretettel látunk, érezzétek magatokat, nagyon jól vidálunk. Elkezdett az az idő, ünnepre jött minden szülő. Megmutatjuk, mit tudunk, óvodában mit tanultunk. Tudunk mesét és verseket, játékokat, énekeket. Hogyha szépen vel felünk, tapfoljanak mi nekünk. De ha talán tévedünk, nézzék el azt mi nekünk. A három kismelece és a balkás. Egyszer otthon nem volt. Volt egyszer három kismelec. Egyszer egy napon így szólt az anyjuk. Menjetek már kisba. Építsetek magatoknak. Építsetek magatoknak házakat. Az úton vigyázzatok. Az úton vigyázzatok. Farkastól óvakodjatok. Farkastól óvakodjatok. Álló kisba. Köszönöm, Szamár bácsi, olyan házikot építünk, hogy két tartja lesz egy előre és egy hátra. Ahogy elkészült a szalma házika, ahol a legidősebb kismereszke beszaladt a házikóba, de két kis testvéret nem engedte be. Beszélek, várja volt nekik, hogy lesz házikók. Most már egy hűtzen érzem. Köszönöm.
nekem a deszkád, akkor építsen belőle házikot. Egyszer nekem te kismalak, tudod mi? Nekem meg kismal a deszkádat. Ő is segítettem építeni a házikot. Hét is Köszönöm, Deszkás bácsi. Olyan házikot építik, hogy két tartalja lesz. Egy jelöl és egy Thank you.
Vidám napok, szépen még. Elbúcsúzom tőled,
itt hajlunk ma végleg. Vár már az iskola, benne a sok kulcsoda, betűvarás számország, kitárul a nagyvilág. Ám a sok vidám napot, amit az óvodám adott, elfeledni nem fogom, ezt már biztosan tudom. Édesanyja kézen fogott, így kísért az óvodám, ámulattal léptem be a játékok irodalmába. Bizony jó lesz, mondogatta, nem cicékén bátra, ám amikor megérkeztünk, csak szipogó át. Aztán csak azt vettem észre, óvodáskor 3 éve, az első nap fénysége emlék lett belőle. Olyiba már magam megyek, vigasztalom a kicsiket, leszipogják is, koma remek kéz a óra. Eljóta, ahol egy bevádott képányt, itt is sokára maradunk, vár az iskolában. Iskolába kérek velünk. Vége szakadt. Vége szakadt a szép kerek, iskolába kérek velünk. Betűk kérek, hogy csak kérde, ahol lássuk fel iskolába. A nagy idejével érkezett, búcsúznak a 6 évesek. Búcsúznak az oldától, hogy ez 2 évesek kizárt. Köszönjük a nagy helyi kocsus, hogy fel a mesteri tudtam, de mit a kis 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 Dávom is volt idejárni, ugye bizony idejárni. Soson is mese, járt el, nauta. Napsiba jár, szép járt. Ede jól volt idejárni, ugye bizony idejárni. Hova menni, akárcsak édesanyám szeljeket. Kicsik voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola. Búcsúzunk jó kedvel, búcsúzunk vidámot, egyszer majd találkozunk az iskolában, addig a helyem az újjon. Vastagyó babám, és kivettem a kózat. Körül tisztett a kiságra, keresztül megtudott, viszont látom. Mikor először megtem ókápakat, néztem a félveszét. A világkésre megtettem már ékes anyám keszét, pedig már jobb óvónyéni, szépen megfutta a keszemet, a keveszélyek, és éjesztől fogja meg a kis szakszom. Aztán vikán parkászok jogkát, kórifokkat, kék keszemet, kék fejú megjogatkát, aztán szajadtak meg. Mostán apja óvodákot, vajon egy kegves oszáján, nem szokja kinkolni, fogja bája keszemet. Igaznak engem készül, a kékon részt keszem, ezt kell megfelelni, ha az óvodától búcsúzunk, jól tudtuk, hogy a lelkednek is nagy fájdalmat okozunk. Óvtál minket, tettél minket, esztendőkünk keresztül. De látod, a kis madár is minden áról elesül. Szeretünk, de bennünket már újabb zöldek hívogat, az iskola kapujánál minket mindig csalogat. Most búcsúzik a kis madár, szárna viszi tavaszát, az első kedves ápot gondolatban visszajár. Oh.
mások, átadjuk helyünket, őrizzétek, emlékét nevünknek, kulcsot vennék, tőletek is úgy fáj, elköszön a nagyobb csoportja. Nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmet. Kívánom ezeknek a gyerekeknek először is a nyára, hogy pihenjék ki magukat, nyaraljanak, játszanak nagyon sokat, és kívánom nektek gyerekek, hogy szeptemberben, amikor elkezdődik az iskola, nagyon-nagyon ügyes iskolás tanulók legyetek, jó tanulás, sok sikert kívánok nektek. Köszönöm szépen! Mikor takaros, zöld erdőben jártam virágok között, ott láttam egy törvény szalonnát sütött. Mondtam neki, hogy adj egy darabot, megfordult a törve és mit is mutatott. Mondtam neki, hogy adj egy darabot, megfordult a törve és mit is mutatott. A fejemre tűz.